Sziasztok! Ma ismételten rendeltem a Kiflitől, és leginkább azért, mert volt egy ázsiai termék, amit nagyon kerestem, hogy hol lehetne esetleg online megvenni, mert most az Ázsia boltban, ami ugye messzebb van, és ahhoz ugye autóval kéne elindulni, nem akartam emiatt az egy termék miatt elindulni, mert van a fagyasztóban rizspaszta, ami ugye egy ilyen koreai étel. Azt szeretném már minél hamarabb felhasználni, mert már tényleg nagyon régóta ott van, és ugye nem szeretem azt, hogyha valami nagyon sokáig a fagyasztóban van, mert ugye az ront az állagán. A lényeg, hogy elkezdtem online nézni, hogy lehet-e esetleg valahonnan rendelni, és hát mit ad Isten, a Kiflitől lehetett rendelni, úgyhogy mondom, ha ilyen dolog van a Kiflinél, akkor milyen más ázsiai termékek vannak még? Nagyon rácsodálkoztam, hogy nem is az, hogy szinte mindent, hanem mindent meg lehet venni a Kiflinél, amit egy Ázsia boltban is megkapsz. Tehát úgy voltam vele, akkor rendeljünk egy-két dolgot, ilyen ázsiai specifikusat, de természetesen rendeltem ilyen alaptermékeket, amiket már amúgy rendeltem máskor is, de így akkor most beszereztem más dolgot, ami ilyen ázsiai, amit amúgy megvettem volna egy Ázsia boltban. Tök pozitívan néztem, hogy mi mindent lehet náluk venni. Majd azt fogom csinálni, hogy egy régebbi ilyen Ázsia boltos számlámat megnézem, és összehasonlítom egy-két termékkel, hogy mennyivel drágább vagy sem ugye a Kiflinél megvenni. Most azért vettem itt olyanokat, amik számomra is újdonságok, és majd esetleg ki lehet próbálni, illetve van egy termék, ilyen ázsiai termék, amit már nagyon régóta meg akartam venni, csak hát nem egy olcsó dolog, sokáig ugye kitart, de nagyon sok receptet látok vele az interneten, főleg azoknál a YouTube-osoknál, akiket ugye nézek én, és ilyen koreai ételeket csinálnak. Na mindegy, szóval szerintem elég volt így a felvezető, a lényeg, hogy lesznek itt ázsiai termékek is, meg más hagyományos ételek is, amiket ugye általában venni szoktam, úgyhogy mutatom is, hogy miket vettem. Szerintem tudjuk le első körben a nem ázsiai termékeket, és közben a macska is megjelent a háttérben. A lényeg, hogy vettem egy ketchupot, mert ez már szinte teljesen elfogyott itthon, és már szerintem a mustárnál is mondtam, hogy mi amúgy a Globus termékeket, márkát szeretjük a legjobban, de nekünk egy ilyen ketchup, hát ez kitart hónapokig, mert ez kevésbé fogy, mint a mustár vagy a majonéz. De azért ugye jó, ha van itthon. Akkor amit vettem, az csicseri borsó, mert a Lidlben hát az elmúlt 2-3 hétben, amikor voltam vásárolni, egyáltalán nem volt. Nem tudom, hogy ennek mi lehet az oka, ha valaki tudja, írja meg, vagy hogyha ti is ezt tapasztaljátok, hogy ez nincsen, és ugye szoktatok ilyet venni. Szóval a lényeg, hogy most vettem 2 konzervvel, hogy biztos, ami biztos legyen itthon ilyen. Akkor vettem 2 tonhal konzervet, mert ez most elfogyott a héten, és ugye ezt szeretjük ilyen tonhalkrémként, meg salátákhoz, meg hasonló, és most vettem egy ilyen Kitchen márkától, ez ami napraforgó olajban van, hogy megkóstolni. Akkor amit vettem még, ez egy ilyen fehér bab konzerv, és a Lidlben volt, viszont a Lidlben dupla ekkora mennyiségű van, és akkor meg nem akartam venni, mert van egy recept, amit láttunk a minap a YouTube-on, és azt szeretném majd kipróbálni, és ahhoz meg bőven elég ez a mennyiség is. Akkor ami ilyen hűtött termék, az az, hogy vettem megint paranyicát, viszont most a füstöltet, mert a sima, amit a múltkori Kifli bevásárlásnál láthattatok, az nagyon finom volt. Vettem cottage cheese-t, mert ismételten meg szeretném csinálni azt a wrappet, amit ugye láthatatok egy videóban, nekem nagyon bejött, úgyhogy szeretnék a héten megint így enni wrappet, hogy nem kell hozzá tortilla lapot csinálni. Akkor vettem megint ezt a vajat, nekem ez nagyon ízlett, ez ugyanannyiba kerül, mint amit a Lidlben is meg tudsz venni, az az ír vaj, úgyhogy ez nekem nagyon bejött, egy nagyon kevés van még a kis tartókámban. Akkor vettem egy tofut, mert ez az akciós termékek között volt, úgyhogy meg is nézem majd gyors, hogy ugye meddig jó. Na, majd megkeresem később, de a lényeg, hogy ezt vettem, és akkor attól függően, hogy mikor jár le, fel lesz majd használva. Akkor a szokásos 2 zaptejem, ugye, ha a Kiflitől rendelek, ilyen nálam mindig jön haza, úgyhogy ebből hoztam most 2, vagy hát vettem most 2. Ilyen kis snackeknek vettem
loló, most nem tudom hirtelen, hogy jól ejtem-e, vagy hogy tényleg ez a neve, ezek ilyen szárított snackek, ananász és mangó, nem túl nagy kiszerelés, nem a legolcsóbb, mert egy ilyen azt hiszem 600 vagy 700 forint, de most így szembe jött velem, és mondom, akkor nézzük meg, kóstoljuk meg. Jobban szeretem az ilyen kicsit egészségesebb rákcsákat vagy snackeket, adok nekik egy esélyt, hogy finom-e vagy sem. Majd az este folyamán valamelyiket megbontom. Akkor, ami nem tudom most, hogy ez Ázsiához tartozik-e vagy sem, de igen, japán konyha van ráírva. A lényeg, hogy vettem pankó morzsát, illetve zsemle morzsát, az simát. Ugye ezt láthattátok a legutóbbi Miket ettünk videóban, hogy ezek nekem teljesen elfogytak itthon, és hát ugye fel lett írva a listámra, hogy majd venni ilyet, úgyhogy gondoltam, ha már rendelek a Kiflitől, akkor rendelek innen. Térjünk rá az ázsiai termékekre, és gyors erre a fagyasztottra, hogy ezt aztán be is dobhassam a mélyhűtőbe. Vettem ezt a gyózát, most én gyózának ejtem, hogyha ugye japánosan akarod ejteni, de hogyha kínai nyelven szeretnéd ejteni, akkor gyóza. Szóval mi gyózának szoktuk ezeket hívni, vettem ezt a kimcsis csirkés verziót, ez amúgy egy adag, ez nekem jó lesz akkor, amikor itt augusztusban lesz hétvége, amikor egyedül leszek itthon, és akkor egy egyszemélyes kis ebéd vagy vacsora. Akkor, amit vettem, és ugye hát ezek nem a legolcsóbbak, ez sushi rizs, ebből 2 vettem rögtön, és az a vicces, hogy ez ilyen teljesen vákuumolt kiszerelés, nem is gondoltam, hogy ilyen lesz, de a lényeg, hogy ugye tudjátok jól, hogy én ezt az SOS rizst szeretem. Viszont a legutóbb már, amikor vettünk, ugye akkor azt hiszem talán 3 csomaggal is vettem, nem ugyanolyan az állaga már, mint régen. Tehát szabályosan nem azt mondom, hogy már nem tetszik, de nem jó az állaga, akárhogyan is főztem ki rizsfőzőben, kemény maradt a rizs, úgyhogy most úgy döntöttünk, hogy akkor váltunk, mert ugye az sem egy olcsó rizs. Természetesen emellett van itthon nekünk jázmin rizs, meg baszmati rizs, de hogyha már ázsiai ételeket eszünk, akkor mi igenis szeretnénk hozzá rendes ázsiai rizst enni. Amit így megláttam, miután ugye így nézegettem a Kiflinek az oldalát, ez a Blue Dragonnek többféle ilyen szósza van, és ez egy ilyen pad thai szósz. Ez ugye tényleg jó arra, amikor gyorsan össze szeretnél dobni valami, akár vegetáriánus tészta ételt, így a kis serpenyődben, és ez elvileg 2 személyes, szóval. Úgyhogy ez kettőnknek pont jó, hogyha valami gyorsat szeretnénk enni, és ugye ilyen tésztáink, meg ezek az ázsiai tészták, az udon, meg a társai, ezek ugye nekünk mindig vannak itthon, még mindig van bőven a múltkori Ázsia boltos bevásárlásból. Na és akkor ő az a delikvens, aki miatt elindult ez az egész, ugye láthatjátok itt a képen is, ez az a rizspaszta, hát nem tudom minek mondjam ezeket a kis hosszúkásszerű dolgot, olyan, mintha nudlit ennél, de ugye rizslisztből van, és ez ilyen tteokbokki szósz, úgyhogy ez ilyen csípős, édes verzió, de ennek van egy csípős verziója is, szóval én az édeset választottam, és akkor ez egy ilyen egytál étel. Már volt ez a csatornámon, amikor elkészítettem, de már nagyon régen, pont amiatt, mert hogy nem volt itthon ilyen szósz, úgyhogy ez majd így a következő időszakban biztos, hogy lesz megint, és akkor majd valószínűleg a Miket ettünk videóban láthatjátok. Akkor, amit vettem 2 zacskóval, gochugaru, hogyha jól ejtem, chili pehe, ilyen kimchi paprika, és ezzel is most nagyon sok receptet láttam, és úgy döntöttem, hogy rögtön 2-vel veszek, mert konkrétan az utolsó 2 darabot hoztam el a Kiflitől. Ezt nem annyira emlékszem, hogy az Ázsia boltban úgy nagyon velem szembe jött volna, szóval biztos, hogy van ott is, csak sokkal jobban kell keresgélni. Itt meg úgy, mivel konkrétan ázsiai termékekre kerestem rá, és azért nem az van, hogy több ezer dolog van a Kiflinél, de ugye így is nagyon sok, ez szembe jött velem, és mondom, jó, akkor ezt most megveszem. Úgyhogy ebből most szerintem el leszünk egy darabig. Amit vettem még, az egy ilyen bulgogi szósz, ugye ez is egy ilyen tipikus koreai szósz, ilyen sült marhához szokták leginkább használni, de ha
sertéshez vagy csirkéhez használod, akkor sem lesz semmi gond, de ugye ez egy elég különleges szósz, és akkor gondoltam, legyen itthon olyan, ami már készen van, és akkor csak annyit használok fel, amire ugye szükség van. Úgyhogy számíthattok arra, hogy a következő miket ettünkben több lesz majd az ázsiai étel. Na és akkor az utolsó termék, ez az, amit mondtam a videó elején, hogy már nagyon régóta meg szeretném venni, és meg szeretném kóstolni, mert ezt is annyiszor látom recepteknél, ezt leginkább amúgy ilyen feltétként használják, ezt a chili olajat, tehát konkrétan ebben chili van, olaj, meg egy minimális kis fűszer, tehát hatalmas üvegnek tűnik, meg hát ugye nem is volt olcsó, de ez nagyon sokáig eláll, tehát hogyha kibontod, berakod a hűtőbe, akkor nem lesz vele gond hónapokig, de akár tovább is. Úgyhogy ezt is majd biztos fogjátok látni, amikor először ezt kipróbálom, és amúgy a gyózához állítólag még az egyik legjobb ezzel leönteni, és akkor úgy enni. Hát arra leszek kíváncsi, hogy tényleg mennyire ugye csípős vagy sós, miket ettünkben majd benne lesz, amikor ezt ugye először megkóstolom. És akkor ennyi lett volna ez a kifli bevásárlás. Hát ismételten nem az van, hogy tele lett a pult mindennel. Ettől függetlenül ugye nem egy olcsó vásárlás volt, kicsit több mint 24 000 forintot fizettem. Azoknál a termékeknél, amik ugye kicsit magasabbak, oda azért odaírtam az árat, most mindegyiknél nem feltétlenül, mert ugye ti is ezeket megtaláljátok a Kiflinek a honlapján. Szóval ez volt ez a kis gyors kifli bevásárlás. Azt szerettem volna csak itt a videó végén megkérdezni, hogy ti mennyire szoktatok amúgy ilyen ázsiai termékeket vásárolni, vagy ezt a gyózát kóstoltátok-e már? Írjátok meg kommentben, kíváncsi vagyok, mert lehet, hogy előbb megkapom kommentben, hogy amúgy milyen, mint hogy én ugye megkóstolnám. Mindenképpen igyekszem majd rögzíteni ezeknek a termékeknek, hát főleg az ázsiai termékeknek a kóstolását, hogy ugye láthassátok. Most nem fér bele, ne haragudjatok időben, hogy dolgokat kibontsak és kóstoljak. Úgyhogy én ezzel búcsúzom, és remélem, hogy tetszett, hogyha igen, akkor mint mindig megköszönöm, hogyha lájkoljátok, ne felejtsetek el feliratkozni, hogyha nem szeretnétek lemaradni videókról a jövőben. Találkozunk a következőben. Sziasztok!